A legörömtelibb pillanat mindig az, amikor új elsőéves hallgatóinkat, gólyáinkat először üdvözölhetjük a tanévnyitó ünnepségen. Tudniuk kell, hogy az intézmény, ahol felvételt nyertek, hazánk legrégebbi, 1873 óta megszakítás nélkül működő tanár- és pedagógus képző intézménye. Kérem és arra biztatom önöket, legyenek büszkék az intézményre, amelynek hallgatói lettek, minden szempontból jó helyen vannak. Gratulálunk, a legjobbat választották! Látom a szemetekben azt az izgatottságot, amit én éreztem 3 évvel ezelőtt, és eszembe jutnak az akkori gondolataim. Vajon mi vár rám itt? Nehéz lesz alkalmazkodni ehhez az új helyzethez. Megtalálom majd a helyem itt. Jól döntöttem, hogy ide jelentkeztem. Ennyi időtáblatából, rengeteg új élménnyel, baráttal, tapasztalattal, és nem utolsó sorban megszerzett tudással, kétségek nélkül mondhatom, hogy jól döntöttem, hogy egy ügyre jelentkeztem. Tudományos, szakmai és pedagógiai ismereteket a legjobb igyekezetemmel elsajátítom, hogy felkészültségemmel a jövő nemzedékét szolgáljam.